Kedd délelőtt 2,9%-os eredménnyel zárult a Kameleon stratégia. Egy percesben kerestem a szignálokat, ugye minden egyes szignálnak vannak összetevői, ezt ugye bárki el tudja sajátítani, aki megismeri a Kameleon stratégiának az összetevőit, begyakorolja és utána ezt beveti. Nagyon szép szignálom érkezett meg 9 óra 15 perckor. Itt már azért lehetett látni, hogy az 5 perces árfolyam grafikonon elindult egy intenzív esés, eleve a trend meghatározásom eső trendet jelzett, és így az eső trend folytatására tudtam pozícióba lépni, úgymond egy trendkövető kereskedési logikával. Ez a pozíció kiszállási jelzés 9 óra 30 perckor kapott, ezért 9 óra 30-kor zártam a pozíciót, 1,45 R-es eredménnyel. Hozom a holnapi délelőttnek az összefoglalóját, sok sikert addig is mindenkinek, sziasztok!